Ajkam kiáltásra nyílik. Széthasad, mint a seb. Kiáltok, miként a gyermek, aki először riad a magány iszonyatára. Hozzád, hozzátok szólok, a száguldó fergetek, és az idők ködbe vont messzeségéből. 17 nap és 17 éjszaka. Láttok-e még engem? Íme megjelentem. Kicsi bukdácsoló pont vagyok, küzdelem a hótenger hullámain. Imbolygó pont, létért küzdő, hogy karotok drága kikötőjébe érkezzék. Rám ismertek-e? Arcom vonásait még összetudjátok-e rakni az emlékek szövevényéből? Én vagyok a katona, az egykori fiatok és férjetek, a távolba kémlelő fivér, a hátizsákkal és derékszíjjal eltávozott, az ismeretlen és mindenkié, a katona, ki megy a hóban, a havasok végtelen óceánján. Már-már megtorpadtam. Előbb a lábam újszolt, aztán a kezem, aztán a szív, aztán az egész valom. És mentem a hang bővületét követve a többiek közé, a társaim után, oda a sorba, akik mind márványszobrok kubbasztottak hóba sippetten, de én már a fájdalom békjóitól megoldottan, már mentem volna közébük. Miért nem követtem nyívását? Amikor megadtam volna magam, egy küszöb szólt rám. Otthonunk küszöbe, a kis ajtó kilincse, egy szék, egy asztal, egy kerti ösvény. Gyere, gyere haza, gazdán gyere haza! Miért akarsz élni valga? Fedett meg lábam, eszméletem. Megéri? Egy este a hóhalomra kuporodtam, és néztem a lángoló csillagképek ünnepi szertartását, szomjúhozva az elérhetetlent, a kegyetlen megváltás pillanatát. Már én is meg akartam halni. Tagjaim, mintha elvesztettem volna, s helyükön furcsa semmi támadt. Talán meg is haltam. De zsibbadó öntudatomat anyám sikolytosította át. Megrezzentem. Szakasz. Indulj! Egy! Egy! Egy, kettő, egy! Nászli Honvé! Voltál! Mint a puszta fergetek, mint a puszta fergetek, úgy tör előre hadsereg, völgyön és mérceken át. Jelszavunk, ne hagyd magad, ha még a régi Honvé vagy, védd meg a legszebb hazád! Hajtás a végtán, csak 5 perc az élet, 5 perc és nincsen tovább. Legszebb imáimba foglalak ma véget, tűzszívvel gondolva rád. Hajtás előre, a holcsó az élet, jöjjön a legszebb halál. Hajtás ma végtán, csak 5 perc az élet, mindegyre tűzdünk száj. Nem számíthat 100 vihar, ha az élos a férfikar, szívedben szent eskü áll. 100 halállal szemben nézz, hol legnagyobb a szörnyű rész, téged is készen talál. Hajtás ma végtán, csak 5 perc az élet, 5 perc is nincsen tovább. Legszebb imáimba foglalak ma téged, tűzszívbe gondolva rád. Hajtás előre, ma holcsó az élet, jöjjön a legszebb halál. Végtán csak 5 perc az élet, mindegybe győztünk száj. Fiam! Fiam! Már nem sokáig leszek gyermeked, mama. Kapaszkodj meg a szeretetemben. Messze vagy. Nem érlek el anyán. De én elétek. Én tanítottalak meg járni.
S most ismét erre tanítalak. Parancsolom, ha csúszva is, ha véres tenyérre, indulj el fától pályig, bokortól bokortig, ároktól árokig. Kelj fel, én foglak. Kelj fel, fiam. 17 nap és 17 éjszaka. 10-szer 17 nap és 17 éjszaka. És eközben 1000 kilométernyi utat raktam össze. 1000 kilométer, 10 és 10 lépések sorából. Az első 10-et anyámért, hogy kezére roskadhassak egy napon. A párolgó tálért, melyben megmeríti a kanalat. Levest oszt, s vele önmagát is nekünk adja. A lámpa fényért, mely homlokunkra hull. A tiszta pohárért, melyben felperdül az ital, midőn átszeli a fény ezüst kése. Anyámért, hogy játszott velem. Hogy dalolt az alkonyatba, ha féltem. Hogy kezébe vett, mikor elszáradtam. A másik tized eljövendő kedvesemért, aki az olajfa illatú éjben, majd alért öleléssel, a szerelem korával itat meg. 10. 10 lépés a séták szépségéért, a rohanó villamosért, amint kacagva utána futunk. Lányok gyönyörű koszorújáért, a suttogásért, a drága cselekért, a készfogás vallomásáért. 10 lépés. 1000 kilométerek 10 lépése. Így építettem utat a reményekből hazafelé. A szélben, a fergetekben magasba emeltem fejem. S megáldottam 10 lépések porba vált jeleivel azt a napot, amely felkel majd a béke ragyogásával. S végre jó lesz embernek lenni.